Sziasztok! Sziasztok! Visszatértünk. A múlt héten bemutattuk nektek a Cambium Networks CN Matrix Suite családjának Layer 2-es és 3-as tagjait, most pedig a szoftveres feature-ökre, valamint a cloud managementre fogunk kitérni. Vágjunk bele! Oké, Peti, a CN Matrix Layer 2-es és 3-asok körülbelül hogy viszonyulnak a konkurenciához? Feature-ökben és egyebekben. Kezdjük a Layer 2-es switchekkel. Ugye az EX 1000-es széria, ez a Layer 2-es funkciók teljes portfólióját tartalmazza, minden Layer 2-es funkció megtalálható benne, ezeket akár CLI-ből, akár webes felületről be lehet állítani. Ilyen funkciók értelemszerűen például a .1Q, tehát maga a VLAN, az STP, az LACP funkciók, nagyon sok funkciót tartalmaz, beleértve a sávszélességkorlátokat, ACL szabályokat. Minden ilyen funkciót be tudtok állítani webes felületről, nagyon jó webes felülete van, nagyon jól lehet használni ezt a platformot. A teljes Layer 2-es funkcionalitást lehet konfigurálni weben keresztül, hogyha esetleg valami olyan funkcióba akadnánk bele, amit weben nem érünk el, olyan különleges funkciók, akkor a parancsor ez a rendelkezésünkre áll természetesen. De a Layer 2-es switchek nem csak Layer 2-es funkcionalitásokkal rendelkeznek, hanem bizonyos Layer 3-as feature-ök is benne vannak, például static root, interVLAN routing, DHCP relay, tehát néhány funkció is benne van a Layer 3-as feature-ökből, de hogyha ezek nem lennének elég, és további Layer 3-as funkciókra lenne szükségünk, akkor az EX 2000-es sorozata rendelkezésünkre áll, az már tartalmazza ezeken felül a RIP, illetve az OSPF protokollt is. Wow, oké. Tehát akkor aki eddig csak CN Pilot Wi-Fi-t telepített, és más gyártótól volt kénytelen switchet szállítani az adott projektjébe, az most már a Cambiumtól is ezt megteheti, méghozzá költséghatékonyan, mert már a Layer 2-es switchek is elérhetőek, és a Layer 2-es switchek is ugyanazzal az 5 éves garanciával jönnek, mint a Layer 3-asok korábban. Sőt, nagyon fontos, hogy az AX-es Wi-Fi kedvelőinek, akik most akarnak telepíteni nagyon hosszú ideig jól működő Wi-Fi rendszert, tehát az időpróbáit kibíró Wi-Fi rendszert, annak ugye a 16 portos switch felé kell orientálódnia, mert ott érhetőek el a nagyobb sávszélességet biztosító BZ portok, tehát a gigabit fölötti rezes portok. BT PoE-vel. Valamint BT PoE-val ellátva. Így van. Oké. Az egészben még az a jó, hogy ha van egy meglévő Wi-Fi rendszerünk, amit például CN Maestro-ból menedzselünk, ezek az eszközöket is ugyanúgy be tudjuk vonni egy CN Maestro felügyelete alá. Tehát látjuk a komplet folyamot, hogy az adatunk merre felé megy, ez egyik például LPMP berendezésből, switchbe megy be, majd utána a CN Pilot eszközökbe a beltéri vagy kültéri Wi-Fi LP-khoz. Így tudjuk felügyelni a komplet rendszerünket, és látjuk ezeknek a funkcióját is. A CN Matrix switchek ugyanúgy menedzselhetőek felhőből is, bárcsak ilyen switch gruppokként, egy ilyen GUI-s felületről, viszont hogyha teljes értékűen akarjuk menedzselni őket, akkor sincs semmi probléma, mert templétek alapján egy konfigurációs fájlt rá tudunk küldeni, és ezáltal teljes értékűen tudjuk menedzselni minden funkcióját a switcheknek. Így van. És a monitoring az meg értelemszerűen rendelkezésre áll, holott azért itt mi a kis tesztjeink során tapasztaltunk egy kis problémát. Nem minden monitoring funkció volt teljes mértékben működőképes. Még. Biztos, hogy szoftver update-ekkel ezt megoldják. De ami ugye a cloud működés előnye, a másik nagyon fontos előnye, hogy a monitoring az egy felületről elérhető, minden Wi-Fi AP-k, az ezeket megtápláló és összekötő switching, valamint ugye értelemszerűen a klienseket is ezen keresztül tudjuk egyből monitorozni, látni a működésüket. Ezen keresztül kaphatunk értesítést ezeknek az állapotáról, működéséről, hibáiról, esetleges fellépő problémákról. Tehát az üzemeltetés egyszerűsödik abban a pillanatban, ahogy a Wi-Fi alá bevonjuk a switchinget is, és ezt egy felületről kezeljük. De ha mégse ezt szeretnénk, értelemszerűen SNMP protokollal is rendelkezik a switch, tehát akár belső SNMP hálózatot is használhatunk. Rendben. Akkor egy kis kitekintő a jövőre, mert hogy a fejlesztés nem áll le. A Layer 3-asok voltak ugye az elsők, amik megjelentek a kínálatban, jöttek a Layer 2-esek, ezek az EX család, mind a kettő EX1000 és EX 2000. Most jönnek jövőre várhatóan a TX család, amit korábban Tower Switchként hivatkoztak.
Ez a Switch család inkább a kültéri applikációkat fogja támogatni. És ez miben nyilvánul meg, hogy kültéri? Hát a kültéri elsősorban ugye azt fogja jelenteni, hogy ez nem egy weatherproof, tehát nem egy időjárás álló Switch lesz, abból a szempontból, hogy nem rakhatom ki közvetlenül az esőbe, de egy tág hőtűrést fog bírni, és a gyártó azt ígéri előzetesen, hogy akár klimatizálás nélküli szekrénybe is elhelyezhető lesz a Switchünk. Valamint már maga a kialakítás is azt vetíti előre, hogy kültérre kerül, mert a Switch hátsó részén semmilyen kapcsolat nem létesíthető, tehát maga az AC230 is elöl a Switch tápegységek, amikből egyébként lesz redundáns verzió is, ezek mind elől kaptak helyet, a táp cseréhez sem kell hátul kotorásznunk, nem hátul kötjük be az AC-t, ergo teljesen a szekrény hátuljába tolható a Switch, ergo kisebb helyet foglal, és ez kültéren számít, minden egyes milliméter. Jobban hozzáférhető. És jobban hozzáférhető, így van. Sőt, az verebek még azt is siripelték, hogy aki Cambium Sync-et használ, tehát szinkronizálja a kültéri hálózatait, annak is fog megoldást hozni az új Tower Switching. Az ePMP és PMP szériáknál nagyon hasznos lesz. Bizony. Tehát az már nem feltétlenül Enterprise irányba indul, hanem inkább ISP. De hát ugye a Cambium Networks nagy ISP múltal rendelkezik, várható volt, hogy a switching családjukat is elviszik ebbe az irányba. Jó, azt hiszem összefoglaltunk mindent. Rövid zárszóként talán annyit lehetne elmondani, hogy akinek felkeltettük az érdeklődését, keresse a kiemelt kapcsolattartóját, ennek híján a központi számon érdeklődjön. Jelenleg felfuttatjuk ezt a családot, tehát teszteszközöket szívesen adunk ki érdekes projektekbe. Szeretnénk referenciákat. Köszönjük figyelmeteket! Jövő héten újra jövünk. Még egy zárszónak mondanék, hogy mi is az Access Point hálózatán belül használunk ilyen switcheket, és eddig teljesen meg vagyunk elégedve vele, nem tapasztaltunk semmilyen problémát eddig. És tökéletesen működnek ezek a berendezések. Igen, egy hálózati infrastruktúra fejlesztés kezdődött meg a telephelyen belül, és ennek keretében az összes switchet kicseréljük, valamint Cambium switchekkel bővítjük, mert nálunk Cambium Wi-Fi is van a telephelyen, ebből adódóan adja magát, hogy könnyebb üzemeltethetőség érdekében a switchinget is a Cambiumhoz toljuk be. Jó, köszönjük a figyelmet, visszatérünk egy hét múlva, addig is iratkozzatok fel, nyomjátok meg a csengő gombot és a like gombot. Sziasztok! Sziasztok!